Sziasztok! Megnézzük, hogy mi vár ránk a következő egy hétben. 2 csoportot hoztam. Az első csoport az obszidián, a második a fekete turmalin csoport. Mind a kettő a gyökércsakrát erősíti, mind a kettőre nagyon nagy szükségünk van a földeléshez, és nagyon, nagyon hasznos az életünkben. Arra kérlek benneteket, hogy választatok, hogy az elsőt, az obszidiánt, vagy a másodikat, a turmalin csoportot választjátok, ameddig ezt megteszitek. Én már neki is látok átrendezni ezt az egészet, és lássuk az obszidián csoportot. Obszidián, mint sárkánykő. Aki a Trónok harcát látta, aki a Trónok harcát ismeri, ez az a ásvány, amivel másokat lehet ölni. És lássuk, mit hoz számunkra, akik ezt a csoportot választották, az ő számukra, mit hoz a következő egy hét. Mit hoz a következő egy hét ennek a csoportnak? A kardok hetese a hiába valóság. A botok hármasa az erény lapja. Aztán a kelyhek 8-asa, mint tunyaság. A 4-es nagy arkánum a császár, és a korongok 8-asa, mint megfontoltság. Nagyon érdekes, mert ugye a korongok az érmék 8-asa, az tulajdonképpen a munkalapja. És ez meg a megfontoltság, az meg nekem inkább a komótosság, a nyugalmat sugározza, és egyáltalán nem azt a lendületes munkát, amit én munka alatt értek. Számomra a munka az azt jelenti, persze itt megint a tüzes napjegyem és aszcendensem az nagyon lényeges, hogy nekem a munka az azt jelenti, hogy megyek, és akkor megyek. Tehát az egy helyben ülős munka, az meglehetősen megerőltető a számomra, olyan szempontból megerőltető, hogy egy helyben maradni, de már azért valamennyire megtanultam ezt kezelni ennyi idősen. És hogy mit mutatnak ezek a lapok az elkövetkezendő egy hétre? Tulajdonképpen az jön nekem most ebből, hogyha ráébredünk arra, hogy a tunyaság az nem egy pozitív erény, hogy a sok lustálkodás, és milyen érdekes, hogy kapcsolódik az én munkával kapcsolatos megnyilvánulásomhoz, hogy a tunyaság az nem egy erény, az egy hiába való időtöltés, annak nagyon ritkán van igazából produktuma, nagyon ritkán van olyan terméke, ami valamilyen jó dologhoz vezet, és most erről az jut az eszembe, hogy például tunyaság az, sokan azt gondolják, hogy csak a normál fekvés, vagy az ellét, mint ahogy én is ezt gondoltam, tehát hogyha csak úgy el van az ember és nem csinál semmit, az tunyaság. Hát mert mondjuk így nevelődtem gyerekkoromban, hogy menni kellett és mindig csinálni valamit, illetve ezt tanították számomra, ezért ebben is gondolkodtam egész életemben, hogy aki csak üldögél, és látszatra csak üldögél, az egy tunya ember. Ugyanakkor emögött azért sokkal több van. Már tudom, hogy emögött gyakran az van, hogy szemléli az életet,
hogy engedi magát az áramlatba, a flowba, és ez egyáltalán nem rossz. Sőt, a mai világunkban inkább azt gondolom, hogy az a probléma, hogy nem engedjük meg magunknak ezt a flow élményt, nem engedjük meg magunknak azt, hogy csak úgy bele legyünk a világba, és úgymond tunya módon éljük. A Kejhek 8-asa egyébként ugye a valamilyen érzelmi dolgot magunk mögött hagyást jelenti, és itt nekem azt is mondhat, vagy azt is jelentheti, hogy utána mondjuk a császár és a megfontoltság lapja jön, hogy magunk mögött hagyhatjuk azt a fajta tunyaságot, hogy tévézéssel, tiktokozással, facebookozással, és ilyen értelmetlen internetes vagy social médiás időtöltéseket, ezt így hagyjuk magunk mögött, vagy hát magunk mögött hagyjuk, akkor elkezdjük uralni a saját életünket, ami által megélhetjük a tunyaságnak azt a pozitív módját, amit az előbb mondtam, hogy úgy tudunk semmit csinálni, hogy közben azért nagyon is produktívak vagyunk, mert akkor mit csinálunk? Akkor beengedjük a felsőbb énünket. Megengedjük a felsőbb énünket, hogy beszéljen hozzánk, hogy gondolatokat csöpögtessen belénk, hogy meglássuk azokat a lehetőségeket, amit egyébként a nagy rohanásban, illetve a nagy pörgetésben az ujjunkkal, amikor pörgetjük a híreket, vagy a hírfolyamot a Facebookon, vagy a TikTokon, akkor ezt nem engedi meg az agyunknak. És tulajdonképpen azt figyeltem meg, hogy ez tényleg ez generálja bennünk, ez a túlzott social media fogyasztás, hogy ne akarjunk a flow-val, az áramlással egybe elmerülni, és mert akkor így a felső bénünkkel tudnánk csatlakozni, aki viszont olyan dolgokat tudna számunkra suttogni, amitől mi igazán jól tudnánk érezni magunkat, amitől az életünk császárává válhatnánk, megfontoltságunk, a meggondoltságunk és a beletett munkánk eredményeképpen, és talán a jövő héten erre kapunk lehetőséget. Talán azáltal, hogy én ezt most így elmondom, mert ugye ebből a lapokból akármit is lehetett volna mást is látni, de valahogy nekem most ez az információt küldték, hogy ezt mondjam el. Kvázi mint egy szócsőként vagyok itt most, és nem tudom, hogy miért ezeket a képeket kaptam én a gyerekkoromról, meg az életemmel kapcsolatban, de biztos erről kellett beszélnem. Megkérdezem azért itt, hogy erről tudunk-e valami bővebbet, hogy hogyan ismerjük fel, hogy most éppen váltanunk kellene, vagy most vagyunk ott, vagy mi az a mozzanat, ami a következő héten ezt kiválthatja bennünk, ezeket belehelyezkedem az áramlásba, az élet áramlásába, ezt a tevékenységet. Ez mi válthatja ki belőlünk? Az erényre kérek szépen ezzel kapcsolatosan valami bővebb információt, hogy mi az kardok hercege, és még a halál. A kardok hercege ugye az egy olyan új ismeret, olyan új felismerés, ami belőlünk fakad, de jöhet egy külső információ, például ennek a videónak, illetve ennek az értelmezésnek a meghallgatása révén, és a halállal pedig pontosan az történik, amit itt az előbb elmondtam, hogy
ráeszmélünk, hogy eddig mit csináltunk, és akkor meg tudjuk ezt változtatni, az eddigi tetteinket, hogy eddig csak ültünk és tekertünk, és nem engedtük meg azt az elménknek, vagy a felsőbb énünknek, hogy az elménk felé támogatást nyújtson nekünk, hogy a felismeréseink azok úgy történjenek meg. De lehet az is egy felismerés, amit például az obszidiánnal kapcsolatban mondtam, hogy földelésre van szükségünk, mert nem vagyunk eléggé, nem kötődünk eléggé a földhöz. És ezt én nagyon sokáig nem értettem meg, mi az, hogy nem kötődünk eléggé a földhöz, és ezt nem túl régen állt bennem össze, ez így kerek egészé, hogy én egész életemben a földdel dolgoztam, a földben, mindig volt kertem, mindig, egész kiskoromtól kezdve úgymond túrtam a földet, mert imádtam, és rájöttem, hogy nem vagyok leföldelve. De tulajdonképpen ez a leföldelés az élethez való hozzáállásomat jelenti. És hiába turkálok én a földbe, például amikor elkezdtem így az ásványokkal dolgozni, akkor kezdett változni a dolgaim, és akkor kezdtem ezt energiák szintjén is érezni. Tehát a földelés az nagyon sok esetben nem elégséges az, hogy mondjuk a földdel dolgozom. Jó. És akkor erre jut eszembe, hogy tettem közzé a bejegyzések között egy olyan képzésről, tanfolyamról, egy fényképes bejegyzést, ami pontosan erre fókuszál, hogy megtaláljuk azokat a gátakat bennünk, ami megakadályoz abban, hogy ez a földelés, ez az áramlásba való befekvés, ez létre tudjon jönni, hogy mi ez. Úgy, mint ahogy mondtam, hogy én nem régen jöttem rá erre, hogy mi az, ami igazából engem akadályoz. Ez a tanfolyam is annak is valami ilyen a célja, hogy én úgy látom, úgy tapasztalom, hogy nagyon sok embernél probléma ez, de pontosan ez a nem tiszta fogalomértelmezés miatt azt gondoljuk, hogy mi azért jól le vagyunk földelve, és nem tudjuk, hogy mi minden tartozik még oda, és akkor ennek a tanfolyamnak pont ez lenne a lényege, hogy fölfedezzük, hogy mi az, ami gátol bennünket, és lehetőleg ezt meg feloldjuk, és nagyon sok mindent meg lehet tudni az alatt a 4 hónap alatt, ameddig ez tart, és mire vége lesz, addigra biztosan, garantáltan egy másik személyiséggé válunk, azáltal, hogy rálátunk az életünkre, rálátunk arra, hogy valójában, mint ahogy én ráláttam, hogy hiába tényleg nem kesztyűvel, kézzel dolgoztam a földbe, tehát napi érintkezésben voltam, ettől még nem voltam leföldelve. És ebben segít a tanfolyam is, hogy rájöjjünk, hogy mi az, ami miatt mi nem tudunk úgy megélni a dolgainkat, ahogy szeretnénk. Jó. Még a császárra kérdeznék rá, hogy erről mit lehet tudni így egy hét. Milyen változást, uralkodást. Wow, kijött a Botok 8-assal a gyorsaság, és az univerzum lapja, és igen, azt mondja, hogy ha ebbe beleállunk, ebbe az egészbe, akkor nagyon gyorsan megtörténik az a hihetetlen változás, amit a császár és a megfontoltság lapja mutat,
És az univerzummal pedig azt mondja, hogy végre túlléphetünk egy olyan körön, amit újra és újra játszottunk, ki tudja hány inkarnáción keresztül, ki tudja hány sérüléses kapcsolaton keresztül végre meglátjuk azt a fontos apróságot, ami bennünket meggátolt abban, hogy mi tényleg mi legyünk az elsők, és mi elegek legyünk valakinek, és bennünket válasszanak, és ne várnunk kelljen arra, hogy vajon mikor jön oda hozzám. Nem. Császár leszek, uralkodó leszek. És mindenki más a kegyeimet keresheti. És akkor ezt így a női értelemben is nagyon élvezetes eredmény lehet. Köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, köszönöm, ha megírod, hogy mit gondolsz, és minden mást is, amit csak ehhez hozzá tudsz tenni. Köszönöm, és sziasztok! Jó, akkor lássuk, hogy a második csoportnak, a turmalin csoportnak mit mondanak a lapok, mi várható számukra a következő egy hétben. A turmalin csoport számára mi várható a következő héten. Sziasztok! Bocsánat! Mi várható a turmalin csoport számára a következő héten? A turmalin csoportnak a következő heti történései, eseményei, egy nagyon-nagyon szép lapok, és milyen érdekes. Kijött rá a főpap, a diadalszekér, a kardokaprótja, az uralkodó és az igazságszolgáltatás. Ez egy nagyon sorsszerű, ez egy nagyon erőteljes hét lesz, akik ezt a csoportot választják, mert az 5 lapból 4 lap az nagy arkánum. És a nagy arkánumok azok olyan, hogy egetrengető változásokat generálhatnak az életünkben. És itt a főpappal nekem az jön ebből, hogy valamilyen belső, illetve nem csak belső, hanem hitrendszeri dolgainkban történik valamilyen változás, valamilyen elindulás tulajdonképpen. De nem olyan nagyon, csak valami mégiscsak történik. Tehát, hogy is mondjam el, a kardokaprótjával lehetséges, hogy kapunk valami olyan, megragad az elménkbe, inkább így mondom, megragad az elménkbe egy mondat, és az úgy kattog benne majd, mint ahogy egy zene szokott kattogni a fejünkben. És akkor így túldolgatni szoktuk, van, hogy egy napig is egy zenerészletet, és ez a kardokaprótjával nekem most ez jön, hogy ez lehetséges egy ilyen mondatfoszlány, ami ott fog kattogni. És ez a hitvilágunkban, az eddigi elgondolásainkban fog egy változást beindítani, ami tulajdonképpen egy olyan új állapothoz vezet bennünket, ahol uralkodói minőségünket megtapasztalhatjuk. És ennek a bekövetkezése tulajdonképpen a nagy igazságszolgáltatás közrehatására miatt történik. Tehát, mint ahogy mondtam, hogy 5 lapból 4 lap nagy arkánum, az azt jelenti, hogy ez nagyon-nagyon jelentős hatással lesz az életünkre,
És ez a hatás, ez olyan meghatározó lesz, hogy uralkodókká válunk, az életünk uralkodójává, képessé válunk arra, hogy mi uraljuk a saját életünket. Hogy mi legyünk azok, akik már nem sodródnak úgy, hogy hova dobálja őket az élet, hanem beültünk már abba a diadalszekérbe, és csak rajtunk múlik az, hogy mikor mondjuk azt, hogy jé. Csak rajtunk múlik az, hogy mikor indítjuk meg ezt az egész folyamatot. De ehhez egy ilyen nagyon apró felismerés, és indítja el ezt az egész hitrendszeri változást, és ennek kulcs szerepe lesz ezen a héten. Megtudhatunk-e valamit arról, megkérdezem a lapokat, hogy mi ez a kardok apródja, mi lesz ez, vagy hogyan fog ez megtörténni ezen a héten? Tudhatunk-e erről? Hogyan fog ez megtörténni? Botok 9-es és a kelyhek 8-as. Lehetséges, hogy összefüggésben van ez a mondatfoszlány, vagy ez a felismerés egy olyan dologgal, ami ellen már nagyon régóta tiltakozunk, amit már nagyon rég magunk mögött kellett volna hagyni érzelmi szinten, de nem, mert mi tiltakoztunk, mi védekeztünk, mi nem akartunk szembenézni ezzel az érzelmi megterheléssel, amivel ez járna, és tulajdonképpen egy ilyennel kapcsolatos felismerésünk lehet. És most azon gondolkodtam, hogy milyen példát hozzak erre, hogy milyen hitrendszer is ez. Mert gyakran tapasztalom azt, hogy ilyen fogalmi problémák is vannak, hogy nem úgy értjük a hitrendszert, ahogy azt szánja, aki mondja. Én legalábbis biztosan így voltam vele nagyon sokáig, hogy nem azt értettem. Például itt ugye a főpappal a hitrendszert én egy az egybe az egyházhoz gondoltam, így első nekifutásban. Ugyanakkor ez a hitrendszer, illetve így a főpap által közvetített hitrendszer olyat is jelent, hogy például van a családunkban egy olyan mondás, hogy mi nálunk mondjuk amikor gyerek voltam, ilyet sokszor hallottam, hogy mi parasztok vagyunk, és mi parasztok is maradunk, és ezt most nem a viselkedésre értem, hanem az, hogy földművelők. És ez a mondás, ez látszólag semmit nem takar, vagy semmi rossz nincsen benne, mert hogy gyermek születünk, akkor mi egyzák is maradunk. De ez a mondás valójában egy olyan hitrendszert akar, hogy mi nem is lehetünk többek, mint csak egyszerű földművelők. Mi nem lehetünk gazdagabbak, mi nem végeztetünk egyetemet, nekünk nem lehet diplománk, mert ez a családi mintáinkból ezt hoztuk, ezt kaptuk, hogy mi parasztok vagyunk, és mi azok is maradunk. És ez egy hitrendszer, aminek a felismerésére nagyon nagy szükség van, hogy ez lehet, hogy valamikor, amikor ezt valamelyik ősünk kitalálta, ennek helye volt, de ma már nincsen helye, és ez a tudatunk alatt meglévő belögződés, ez a mondás, hogy nem is leszünk többek, mert a tudatunk ezt viszont már így értelmezi, akkor ez meggátol bennünket abban, hogy mondjuk elvégezzük az egyetemet, és nem lesz meg a diplománk.
vagy meg lesz a diplománk, de egyszerűen nem tudunk olyan pozíciót elfoglalni, mint amit egyébként egy diplomával el tudnánk foglalni, vagy amit el tudnánk látni, vagy amire képességünk lenne, mert ez a hitrendszer, hogy mi parasztok is maradunk, ez lekorlátoz bennünket arra a szintre, és nem engedi. És ezt így nem is gondolunk bele tulajdonképpen a normál életünkben, csak azt vesszük észre, hogy de miért nem sikerül? Hát hiszen én tudnám, én képes vagyok, és nem akarnak engemet, és nem akarnak engem úgy foglalkoztatni. De ugyanígy lehet ez a párkapcsolatokban is, ugyanilyen hitrendszer, hogy például, hogy mi mindig egyedül maradunk, mondja mondjuk egy nagyanya, vagy egy dédanya, és tényleg. És nem tudsz vele vitába szállni, mert tényleg. De ez az egy ilyen önmagát beteljesítő jóslattá is válik ebben a hitvilágban, hogy a te életedben is úgy alakul, hogy elmennek mellőled a társaid, a párjaid, meghal mellőled, azért, mert neked van egy ilyen, hogy a te családban a nők mindig egyedül maradnak. Na, egy ilyen hitrendszerbeli változásra utalnak ezek a lapok, ilyenre is utalhatnak ezek a lapok, hogy végre valamit sikerülhet magunk mögött hagyni, hogyha így belemerünk ebbe állni, és elmerjük inni, hogy tényleg csak ezen múlik az életünk. És most erről jutott eszembe, hogy közé tettem a bejegyzések között egy kurzusról, egy képzésről egy posztot, vagy egy ilyen bejegyzést, ami pontosan erre szolgál, vagy ezt veszi a fókuszába, hogy hogy megkeressük a magunkban azokat a hitbeli korlátozásokat, ami meggátol bennünket, hogy megéljük az életnek azt az oldalát, amire vágyunk, de valami miatt ez így nem jön össze. És ez egy 4 hónapos kurzus. A YouTube nézők számára egy nagyon kedvezményes díjért, nagyon kedvezményes áron, és nagyon intenzíven arra törekszik, hogy megtaláljuk ezeket a hitrendszerbeli problémákat, és akkor ezeket feloldjuk, például egy ilyen fekete turmalinnak a segítségével is, mert szinte biztos, hogy mindenkinél ezzel probléma van, de ez nagyon hamar kiderül. Az első kérdéssor kitöltése után erre már mindjárt fény is derül, hogy van-e probléma, vagy nem. Sok tesztet, sok információt tartalmaz. Egyébként nem igényel túl sok munkát, napi 1,5 óra, max. 1 óra. Nem a meditációra helyezi a hangsúlyt, mert például én nem tudok meditálni, és én ezt szerintem sokan vannak így, akik nem tudnak igazából úgy meditálni, ahogy az jó lenne, csak nem merik bevallani. Így ennek a kurzusnak sem az a fókusza, hogy meditáljunk, hanem ésszel, szándékkal, lélekkel megoldani a problémákat, és ha lehet, előhozni az érzelmeket is. És én garantálom, hogy aki ebbe beleteszi a magát, az energiáját, az egészen másképp fogja látni a világot. Ebben egészen biztos vagyok, mert én velem is megtörtént ez a csoda, amikor én ebbe annak idején belekezdtem. Úgyhogy örömmel ajánlom figyelmetekbe, és lássuk akkor még ezt a következő 48 órára való útmutatást, hogy kérjek-e még valamit, de nem érzem, hogy én nekem itt most egyéb kiegészítés kéne tenni. Az igazságszolgáltatással kapcsolatosan jön egy ilyen, hogy
hogy ezt nagyon sokszor hallhattátok már, hogy az isteni időzítésre kell várni, és hogy minden az szerint működik, és most nekem így az igazságszolgáltatás lapja ezt mondja, hogy ez egy isteni időzítés megnyilvánulása, megvalósulása lesz ez a következő héten, akiknél ez megtörténik, tehát ajándékként vegyétek, mert ez valóban isteni ajándékként fog érkezni, akármi is lesz az eredmény, vagy hát a megnyilvánulása. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy lájkoltok, feliratkoztok, ha megírjátok azt, hogy mit gondoltok, kérdéseket, de az e-mailes elérhetőségen is elérhettek. Ide is beteszem a linkjét annak a kurzusnak, amiről beszéltem. Azzal kapcsolatosan is kérdezhettek, illetve megnézhetitek, és hát mondtam, ajánlom mindenkinek, mert hát rossz nem lesz, az biztos. Minden jót kívánok nektek, sziasztok!